Sziasztok! Ebben a rövid bemutató videóban szeretném nektek megmutatni a Polar Post Pro kasszaprogramot az NR330 típusú Samsung pénztárgéppel összekötve. A Polar Post Pro kasszaprogramról annyit érdemes tudni, hogy ez egy Windows operációs rendszerre fejlesztett, érintőképernyőre optimalizált értékesítő program. A képernyő alján 32 programozható funkcióbillentyű található, amelyeket az értékesítés során is lehet használni, például tétellista megjelenítésére, de vonalkódos értékesítésre is alkalmas a program. A tételek lezárásához egyszerűen meg kell nyomni a részletesen billentyűt, és kiválasztani a fizetési módot, és a bizonylat lezárására kattintva a pénztárgép automatikusan lezárja a nyugtát, és csak le kell tépnünk a blokkot róla. Ehhez hasonlóan egy egyszerűsített számla is elkészíthető, hiszen a Samsung NR330-as pénztárgép széles papírral rendelkezik, és egyszerűsített számla lezárására is alkalmas. A számla lezárásához csak meg kell indítani a tárolásgombot, és az igenre nyomva a pénztárgép le is zárja az egyszerűsített számlát. Az NR330-as pénztárgép alkalmas arra, hogy a programon keresztül legyenek elvégezve a napnyitás, a pénzbe, a pénzki, illetve a napzárás funkciók. Ezen felül lehetőség van visszaáru bizonylat, nyugtasztornó, egyszerűsített számlasztornó és göngyelegjegyek nyomtatására is. Köszönjük, hogy megtekintették videónkat, reméljük, hogy felkeltette érdeklődésüket a Polar Post Pro kasszaprogram és a Samsung NR330-as online pénztárgép.